Sziasztok! Megnézzük, hogy mire vágyik a szeretett kedves. Mit lehet róla tudni, hogy van ő. Fogjunk is bele, nézzük meg, hogy mi van ezzel a szeretett személlyel. Mi van vele, nézzük. Úgy tűnik, hogy most éppen úton van. Méghozzá vagy munkahely, vagy munka felé, vagy valami olyan dolog felé tart ő, ami számára nagyon értékes, ami számára nagyon fontos és jelentőséggel bír, bár vannak nehezítések, de úgy tűnik, hogy ő ezt így simán, nem túl simán, de azért alapvetően mégis le tudja kezelni lélekből. Le tudja kezelni azzal a meggyőződésével, amivel ő ezen az úton halad. Na nézzük itt az utazásról, mit tudhatunk meg. Hát ez itt pont arról beszél, hogy vannak benne olyan negatív hangok, belső félelmek, megnyilvánulásai, szólásai, ami arra késztetik őt, hogy elbizonytalanítsák, hogy úgy érezze, hogy ez nem fog sikerre járni, hogy el fog bukni, illetve lehet, hogy ezek a belső hangok tulajdonképpen például egy függőségi állapotában szólnak és akkor hangosak, vagy pontosan ezért menekül függőségbe, mert ezek a hangok, amikor józan, normál állapotban van, akkor túlságosan hangosak. Ez nagyon gyakori nálunk, embereknél, hogy amikor így nem akarunk szembesülni a problémákkal, akkor szoktunk különböző ilyen szituációkban menekülni. A függőségnek mindenféle kategóriája, így az alkohol és a drog is ez a fajta kategória, illetve akkor, amikor szakítunk egy valakivel, és utána mindjárt keresünk egy másikat, akkor is egyfajta menekülést mutatunk, hiszen nem akarunk szembesülni azzal, hogy ugyan mi nem csináltunk jól az előző kapcsolatban, és amikor valaki azt mondja, hogy hát de én kitettem szívemet, a lelkemet, akkor itt az a kérdés, hogy miért? Kérték? Ha nem kérik, akkor nem biztos, hogy kell adni. Van az a mondás, ugye, ha ismeritek ti is, hogy kérdés megadatik, tehát ez nem csak azt jelenti, hogy mi kérjük és megkapjuk, hanem akkor azt is jelenti, hogy a másiknak legalább venni kell a fáradtságot, hogy kérje. És ugyanígy vannak az égi segítők is, hogy ők nem avatkozhatnak be, mert hogy ez egy törvény, tehát hogy ők nem avatkozhatnak be az életünkbe, addig, ameddig mi nem kérünk segítséget. És itt lehet, ez bármelyik lehet az ő esetében, de az látszik, hogy ő nagyon azon az úton van, vagy nagyon afelé halad, hogy ő valami értéket teremtsen, vagy valami értékeset hozzon létre, és ez ő neki egy lelki utazás is. Fizikailag is lehetséges, hogy ez megtörténik benne, de lelkileg mindenképpen. Na nézzük akkor a szerencsétlenséget. Hiányzik az életéből a szerelem, a szeretet megélése, hát nem biztos, hogy az érzés, a megélése hiányzik, és lehet, hogy ezt szeretné megújítani. Lehet, hogy emiatt is indult el ezen az úton, ezen az értékteremtő úton, hogy végre megtapasztalja a valós életben ezt.
Bár, mint mondtam, hát megküzd saját magával, mert ott a belső hangok időnként nagyon is el akarnák erről téríteni, de szerintem ezzel mindannyian így vagyunk, úgyhogy pontosan át tudjuk érezni azt, hogy ő ezt hogyan éli meg. És az jó is, hogyha átérezzük a másikunk, a szeretett kedvesünknek a gondolatát és érzéseit, mert akkor így toleránsabban tudunk vele lenni. Na, megnézzük akkor, hogy ő egyébként hogyan gondol rád. Mit gondol ez a szeretett személy a nézővel kapcsolatosan, milyen gondolatai vannak vele kapcsolatban. Mit gondol? A nézővel kapcsolatban. Hát, kétségtelen, hogy nagyon komoly és szeretetteljes gondolatai vannak veled kapcsolatban, hiszen úgy látszik, hogy ő szeretne találkozni, vagy esetleg a legutolsó találkozásotoknak arra gondol, meg arra, hogy jó lenne, hogyha ez a találkozás, ez hosszú távú lenne, ez tartós lenne, jó lenne beszélgetni, jó lenne megbeszélni az érzéseket, egymásnak elmondani mindazt, amiről hát lehet, hogy nem beszéltek, és nem biztos, hogy például úgy szeretné ezt elmondani, hogy állandóan hajtogatja azt az S betűs szót, amit a férfiaktól olyan nehezen hall az ember, mert ők nagyon komolyan gondolják. Tehát, hogyha ezt már kimondják, akkor ez számukra egyfajta felelősségvállalást is jelent, legalábbis ők így élhetik meg, és ezért ők ezt nem mondják olyan könnyen, mint ahogy a nők, illetve ha a nők részéről meghallják, akkor pontosan emiatt egyfajta bilincsnek érzékelik, ezért az érzelmek kifejezésének egy másik módját lehet és célszerű megtanulni, mert itt látszik az, hogy ő most ezt hiányolja veled kapcsolatosan, tehát hogy most erről nem beszéltek, vagy nem is találkoztok, de hát ő neki mégis van erre igénye. Na, megnézzük, hogy mit jelent itt az üzenet. Úgy látom, szeretne túl lenni egy fájdalmas időszakon talán. Lehetséges, hogy egy fájdalmas időszakon, de ehhez úgy mondanám, hogy le kell magát csupaszítani mindent, ami ő benne beteges, ő benne nem normális, nem is tudom, hogy fejezzem ki ezt Tehát, hogy olyan módon van meg, ami nem segíti elő ezt, amit az előbb elmondtam. Tehát, hogy előbb neki magát ettől meg kell tisztítani. Na hát akkor itt nagyon is jól kapcsolódik ahhoz, amit az előbb mondtam, hogy ő egy olyan utazáson van, amiben ő lelkileg is érintve van, és lelkileg is ott van, és ez pont erről szólhatna, de nézzük itt a katonatisztet. Ez a távolság, ami köztetek van, vagy kommunikációs, vagy valódi fizikai távolság, az időről időre olyan váratlan, örömteli meglepetéseket is tartogat a számára, ami bárhonnan kaphat. De az biztos, hogy ez segít neki. És láthatóan nagyon sokat jelent ez neki, hiszen kijött minden olyan, ami az ő szempontjából azt jelenti, hogy értékes vagy, ha rád gondol, akkor is. Na, nézzük még a látogatást, hogy ezzel kapcsolatosan milyen gondolata van. Hát,
mint mondtam, lehetséges, hogy az előző látogatásnál hátra kellett, háttérbe kellett szorítani az ő fizikai testi vágyait, vagy pedig a következőnél kell háttérbe szorítania, vagy esetleg arról is szólhat ez az egész pillanatnyilag, hogy a találkozásokkor ezt hátra kell rendszeresen, és ő pont ezért szeretne egy olyan kapcsolatot, ami már ezt nem kell. Tehát amikor már ezt meg is élheti. Úgyhogy veled kapcsolatban ez biztosan jár a fejében. Természetesen akire ez vonatkozik, hát nem mindenkire vonatkozik. És ezt nektek kell tudni, és javaslom itt, hogy a reményeiteket és a vágyaitokat azt a realitástól különböztessétek meg. Tehát, hogy mit tapasztaltok, az teljesen azt határozza meg azt, hogy most ebből mit fogadtok el sajátotoknak, mert nem mindenkinek szól ez. Még ha úgy is szeretné. Na de megnézzük, hogy milyen érzések vannak benne, ebben a szeretett kedvesben a néző iránt, milyen érzései vannak, milyen érzések vannak bent. Mondhatnánk, hogy nem jó, de pontosan, hogy igen. Szeretné, hogyha azt a hiányt, azt az űrt, amit ő megél veled kapcsolatban, az eltűnne. Szeretné, hogyha a reményei, vágyai végre teljesülnének, és ezt minden nap, vagy nagyon gyakran meg tudnátok együtt élni. Most itt az örvendezésre kérek. Lehet, hogy ő azt gondolja, hogy az ő függőségei, ami már lehet, hogy beteges szintűek szerinte, az neked, azzal neked ő nagy fájdalmat okozna, ha te erről tudnál, hogy mekkora mértékű, és igazából ez ott van benne, ezek a gondolatok, hogy nem akar neked fájdalmat okozni. Na nézzük még a kevés pénzt. Mik ezek a nehézségek? Hát lehetséges, hogy itt a múlt még nem engedi a szorítása, a múlt szorítása még őt nem engedi tovább, nem engedi azon az úton, ahol járni szeretne, ezért éli meg ezt a fajta ürességet, kiüresedettséget, és szeretné, hogy ez eltűnjön, szeretné, hogy azok a személyek a múltjából, akikkel ő folyamatosan konfrontálódik, akikkel ő folyamatosan vitába, veszekedésbe keveredik, azok eltűnnének, de itt jegyzem meg, hogy ezek nem tűnnek el, ezért dolgozni kell, és az a javaslatom, amit azt mondtam, hogy a hálát gyakoroljuk, vagy gyakoroljátok ötletként, az pontosan ehhez is hozzá tud segíteni. Tehát a hálagyakorlatok, hogy hálás vagyok, az engem emel, mindenkit, aki ezt a hálagyakorlatokat csinálja, és ez az emelkedés fogja eltávolítani mellőlem azokat az embereket, és nem baj, hogy nem hiszitek el, hogy ez így van, annyi hülyeséget csinálunk, amiért pont ezt ne. Én erre biztatlak benneteket, hogy ezt, ahogy már többször elmondtam, és ma is úgy látszik ez a videóban is elmondom, abszolút nem terveztem, de szóval, hogy így legyetek valamiért hálásak, amiért teljesen őszintén tudtok hálásak lenni. Az, hogy ez bármi lehet hogyha sikeresen kijöttök így
egy ilyen veszélyes helyzetből, például autóvezetésnél, vagy közlekedésnél, vagy hogy egyáltalán, ha azt egy adott munkát, amit aznap be kellett fejezni, meg tudtátok csinálni határidőre, nem baj, ha egy kicsit felfújjátok nagyobbra, mint amekkora jelentőséget pillanatnyilag gondoltak neki. A lényeg az, hogy érezzétek vele kapcsolatban a hálát, úgy belülről, úgy teljesen mélyen, és ezt így egy napig, 2 napig, 5 napig, akárhányszor, amikor így emlékeztetitek rá magatokat, mert ezt is lehet, és tudjátok elővarázsolni, azt mindenhányszor tegyétek meg, mert ez vezet bennünket ahhoz, hogy ezek a nem kívánatos személyek, azok előbb-utóbb nem tudnak hozzánk kapcsolódni, vagy ahogy mondanánk másképp, nem tudnak belénk kötni. És mondom, nem kell elhinni, de semmibe nem kerül, csak próbáljátok ki, és csináljátok legalább egy olyan 1-2 hónapig, és akkor már látszódni fog az eredménye. Neki is mondanám, mert hogy ő láthatóan az eddigiek alapján rászorulna erre a segítségre, hogy ő, ha tényleg ez az ő függőségének ilyen háttere van, csak ezt tudja őt kihozni ebből, hogy hála az univerzum, a teremtő felé, nem baj, ha nem tudod megfogalmazni, egyszerűen csak légy hálás, és köszönd meg. És hogyha valamit elkövettél, akkor azért kérjél bocsánatot. Ez a másik, hogy kérj bocsánatot mindenért, bármiért, de ezt is teljes őszintességgel. Ez a 2 dolog, ez nagyon-nagyon emel téged, nagyon emeli a rezgéseket, és ezzel tudunk segíteni magunkon, és persze másokon is, de ez kicsit messzebbre visz, mint ahogy most erről beszéljek, de viszont azt meg tudjuk most nézni, hogy következő néhány napban, egy hétben mire számíthat a néző ettől a szeretett személytől, mire számítson a néző ettől a szeretett személytől. Lássuk a következő időszakot, mire számíthat tőle. Hát láthatóan nagyon sokat gondolkodik egy párkapcsolattal összefüggésben, vagy a múltbeli, vagy még meglévő párkapcsolattával összefüggésben, és akár azon is gondolkodhat, hogy lehet ezt a párkapcsolatot végre, vagy hogy lehet az ő hűségét ezzel a kapcsolattal összefüggésbe hozni, illetve hogy ne érje veszteség. Na most itt nagyon azt érzékelem, hogy itt a megfelelési kényszer itt nagyon itt van. Ma hallottam éppen, de ez nagyon tetszett is, az, hogy a felnőtt emberek a döntő többségénél azért nem merik megtenni dolgokat, bármilyen dolgot, egy lépést, ami kellene ahhoz, hogy változtasson az életén, mert hogyha ő megteszi, akkor az vajon valakinek fájni fog-e. És mindig az a lényeg, mindig másra vagyunk tekintettel, ezért nem teszünk meg dolgokat. Viszont olyan dolgokat, ami szükségszerű lenne. És tudjuk mi az, hogy a saját érdekünkben, még akkor is, amikor például nehezen kapunk levegőt, akkor is valahol tudjuk, hogy ennek is van egy ilyen háttere, hogy valaki olyan, mint a folytogatna. Már úgy értem, hogy ránk telepszik és agyonnyom, akár a szeretetével, a gondoskodásával, és akkor sem teszünk ellene semmit, mert nem akarjuk a másikat megfojtani, inkább megfulladunk mi, és inkább bevállaljuk, hogy azt mások leszünk, meg allergiások, meg mindenféle más bajunk lesz, és megint itt saját magamról beszélek, mert megtettem,
Szóval, hogy ez a lényeg, hogy állandóan másokra vagyunk tekintettel, és ő is itt ezek a lapok nekem azt mondják, hogy ő nem akar bizonyos embereknek a bizalmát, vagy a belévetett, nem is tudom, hogy mit, mert itt nem látszik, hogy nagyon mély lenne. Na nézzük, mi ez a veszteség, mit veszítene ő, hogyha a hűségét azt mondjuk sútba dobná, a kitartását, mi az, amit ő veszítene? Hát nagyon félne, hát ezt mondtam, nagyon fél, hogy mit szólna a családja. Bizony, hogy a családja is teljesen őt kiközösítené, kihajtaná, de itt megint az a kérdés merül fel bennem, hogy tényleg megéri belebetegednünk abba, hogy ők mit szólnak. Főleg abban az esetben, amikor egyébként meg úgy nem nagyon vesznek rólunk tudomást. Tényleg megéri ezt az áldozatot, hogy az életünket feláldozzuk olyan emberekért, akik nem adnak cserébe semmit. Tehát, hogy ott az adok-kapok egyensúly nincs rendben. Ez nagyon fontos minden kapcsolódásban, de itt úgy látom, hogy neki a következő időszaka körül a téma körül fog forogni. Na, nézzük a látogatást, hogy veled kapcsolatban ez mit jelent. Hát szeretne találkozni. Jó lenne, ha tudnátok találkozni. De mert hogy a jelenlegi érzelmi sivárságból ez őt el tudná vinni a mély érzelmek felé. De nem mondom, hogy ez biztosan így lesz. Na, nézzük még itt az özvegyembert. Amikor egyedül van, néha elképzeli azt is, hogy milyen amikor együtt vagytok. Azon gondolkodik, hogy hogyha legközelebb, vagy amikor lesz legközelebb, akkor az hogyan történik. Ezen elábrándozhat, azt hiszem, sokat, hogy mit csinál, vagy mit csináltok együtt, hogyan örültök egymásnak. Úgyhogy azt hiszem, inkább ez az ábrándozós időszak lesz a következő néhány nap, egy hét. Hát remélem, hogy mind a ketten tudtok majd saját magatoknak plusz erőt adni. Én kívánom, hogy így legyen. És köszönöm, hogy itt vagytok és megnézitek a videót. Köszönöm a kommentekben, ha megírjátok, hogy mit gondoltok. Köszönöm a mindenféle interakciót, jelzést, ilyen emojikat, mindent, a lájkot. Akik nincsenek feliratkozva, megkérem őket, hogy iratkozzanak fel, jót tesz a csatornának, és mármint abból a szempontból, hogy az algoritmus azt pozitívan értékeli, és több embernek mutatja meg. Gyakran tapasztalom, hogy akik fel vannak iratkozva értesítésre, még azoknak sem mutatja meg. A számából látom, hogy mennyinek mutatja, és hányan vannak feliratkozva, tehát hogy én ezt így nem is értem, de ezekkel elvileg lehet ösztönözni. Ahogy a hype-olásról sem láttam, hogy valami extra nagy bővülés vagy ugrás lett volna. Sokkal inkább azt gondolom, hogy ezek ilyen, nem is tudom, ilyen látszat dolgok, de köszönöm, hogyha mindenki bármi ilyen tesz, mert ezzel, hogyha valaki másnak segítünk, akkor jót teszünk. Az jutott most eszembe közben, hogy nagyon régen még gyerekként vagy fiatalként hallottam azt a mondást, hogy japánok úgy csinálják, hogyha valakinek tettünk egy szívességet, akkor azt úgy lehet, azt mondjuk neki, hogy úgy viszonozza, hogy tegyen ő is másnak szívességet, vagy tegyen olyat, amivel másnak jót tehet. És akkor itt most ezért biztatlak benneteket, hogy
hogy tegyetek úgy, hogy mások is meghallgassák ezt a videót, és hát ha nekik is majd tartalmaz olyan információt, amire szükségük van. A leírásban megtaláljátok az elérhetőséget, és mindent, amit egyéni kirakással kapcsolatosan, belső gyermekgyógyítással, ikerlángokkal és karmaoldás, ami olyan, mint a családállítás, csak kicsit messzebbre nyúlik, mint a hagyományos családállító, tehát nem csak a szülőkig, hanem még akár a feljebb menőkig is. Úgyhogy ott is nagyon szívesen várok mindenkit, és azt a leírásban megtaláljátok. Amíg nem találkozunk, legközelebbig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!